Sziasztok, Petra vagyok, és ez egy Easy Hungarian videó, amit én csináltam, és nem mesterséges intelligenciával, hanem az én intelligenciámmal. Oké, használtam én is mesterséges intelligenciát, például amikor a feliratokat csináltam, és amikor a magyar feliratokat angolra fordítottam. És ha szeretnéd nem csak a feliratokat olvasni, hanem PDF-ben az egész videó szövegét is, akkor gyere az Easy Hungarian magazinba, mert ott tudod olvasni az egész szöveget, a videó szövegét, magyarul is és angolul is. A magazint megtalálod a patreon.com/Easy Hungarian oldalon, vagy kattints a linkre a leírásban. Na, tehát ezt a videót az én intelligenciámmal csináltam, és nem mesterséges intelligenciával. Mostanában már tényleg nagyon sok dologra tudjuk használni, például a ChatGPT-t. Nagyon jó ötleteket tud adni egy könyvhöz, egy videóhoz, vagy a magyar tanuláshoz is. Nagyon jól lehet használni a munkában is, vagy a mindennapi életünkben. Például lehet kérni ötleteket, hogy hova menjünk hétvégén, hova utazzunk hétvégén. És egyre több ember használja a ChatGPT-t a nyelvtanuláshoz. Nagyon kényelmes, mert bármikor lehet vele beszélni, nem kell egy fix magyar órát szervezni egy tanárral, nem kell tanárt keresni, bármit lehet kérdezni, mert bármikor azonnal válaszol nagyon gyorsan. És a ChatGPT ingyen van, nem kell neki fizetnünk, vagy fizetünk, de nem túl sokat, nem olyan sokat, mint egy tanárnak. Akkor ez azt jelenti, hogy nem kell tanár, nem kell kurzus, csak a ChatGPT? Szerintem ez még nem igaz. Szerintem még kell tanár, vagy kurzus, vagy tankönyv, de az biztos, hogy a ChatGPT, vagy egy másik program, ami mesterséges intelligenciával működik, biztos, hogy sokat tud segíteni a tanulásban, segíthetnek, hogy gyorsabban tanulj. És hogyan? A ChatGPT nagyon jól tud segíteni gyakorolni a nyelvet. És most nem arra gondolok, hogy például egy dialógust csinálsz vele és beszélgetsz vele, mert igaz, hogy a ChatGPT jól tud magyarul, szerintem, de írásban. Amikor a beszédmodult használom, és úgy próbálok vele beszélgetni, akkor gyakran nagyon furcsa dolgok történnek. Például nemrég próbáltam vele beszélgetni, és mondtam, hogy szia, Petra vagyok, magyarul tanulok, de még nem beszélek nagyon jól. Tudsz nekem segíteni, gyakorolni? És a ChatGPT válasza, nem tudom mi volt, mert elkezdett spanyolul beszélni velem. Nem értem miért, szerintem elég jó a magyar kiejtésem, és nem úgy hangzik, mintha spanyolul beszélnék. Ja, és soha nem használtam a ChatGPT-t spanyolul, soha. Így nem nagyon értem, hogy miért éppen spanyolul beszélt hozzám. A másik problémám a beszédmodullal, hogy nagyon gyorsan beszél. Amikor az volt a szituáció, hogy én magyarul tanuló diák vagyok, és szeretnék gyakorolni, akkor nagyon gyorsan mondta, hogy rendben, nagyon jó, itt vagyok, és segítek neked, nagyon szívesen segítek. És mondtam neki, hogy bocsánat, nem beszélek jól magyarul, nem értem, beszélj lassabban. A ChatGPT válasza, rendben, csak mondta, hogy miben kell segítség, és nagyon szívesen segítek, itt vagyok, és segítek. És többször mondtam neki, hogy ez túl gyors, és lassabban beszéljen. Az első egy-két szót lassan mondta, és utána nagyon gyorsan beszélt. Úgyhogy szerintem a beszédmodult most még nem lehet nagyon jól használni magyarul.
de ha írásban beszélgettek a ChatGPT-vel, az tök jó. Elmondom, hogy én mire használom a ChatGPT-t tanárként, és szerintem ez nektek is hasznos, mert diákként is lehet használni ezekre a feladatokra. Például van egy szöveg, amit olvastál, vagy hallgattál, vagy néztél egy videót, és van transzkript, van szöveg, vagy csináltál szöveget a videóhoz, vagy az audióhoz, és ha szeretnéd ezt a szöveget egy kicsit gyakorolni, kifejezéseket, új szavakat, stb., akkor lehet azt kérni a ChatGPT-től, hogy tessék, itt van ez a szöveg, kérek szépen gyakorló feladatokat. Lehet azt is mondani neki, hogy szeretnéd gyakorolni a szavakat és a kifejezéseket a szövegben, és akkor gyakran ad definíciókat és párosítós feladatot, vagy lyukas szöveg feladatot. A lyukas szöveg azt jelenti, hogy néhány szó vagy kifejezés hiányzik, nincs a szövegben, és akkor neked kell írnod, hogy melyik szó vagy kifejezés kell oda. Vagy azt is írhatod a ChatGPT-nek, hogy szeretnéd a szövegértést gyakorolni, és akkor ír kérdéseket, vagy igaz-hamis mondatokat. Ezek a feladatok nagyon hasznosak, ha szeretnél új kifejezéseket tanulni egy szövegből, és ezek a feladatok tipikusan olyan feladatok, amiért nem kell egy tanárnak fizetni, hogy egy tanár csináljon ilyen feladatokat neked. Oké, tehát a ChatGPT tudja ezt. És hogyan tud még segíteni a ChatGPT? Például tud példamondatokat írni. Tehát, ha szeretnél megtanulni egy új szót, vagy egy új kifejezést ebben a videóban, akkor lehet kérni a ChatGPT-t, hogy mutassa meg, hogyan használják ezt a szót kontextusban. Vagy kérek szépen példamondatokat ezzel a szóval. Ha például szeretnéd azt a szót megtanulni, hogy feladat, és látod a kontextust itt a szövegben, ne felejtsd el, hogy a magazinban vagy a klubban tudod olvasni a szöveget PDF-ben. Tehát van ez a szöveg, láttad, hogy feladat, és milyen kontextusban használtam? Mondtam azt, hogy párosítós feladat, gyakorló feladat, feladatot csinálsz. Már van 3 kifejezés, ugye? Gyakorló feladat, párosítós feladat, feladatot csinál. A ChatGPT-től meg lehet kérdezni, hogyan használjuk a feladat szót kontextusban. Nekem azt mondta a ChatGPT, hogy lehet azt mondani, hogy feladatot ad, feladatot kapunk, megold egy feladatot, házi feladat. És azt is mondta, hogy ezt a szót nem csak az iskolában használják, hanem a munkahelyen is. Azt a példamondatot kaptam, hogy a mai feladatom az, hogy e-mailekre válaszoljak. Látod? Tehát, ha van egy szó, vagy egy kifejezés, akkor a ChatGPT tud adni sok ötletet, hogy hogyan tudod használni ezt a kifejezést. És akkor ezeket az ötleteket, ezeket az új kifejezéseket le tudod írni papírra, vagy a szótanuló applikációba, és tudod ezeket tanulni. Ha nem a ChatGPT ír példamondatokat, hanem te próbálsz saját mondatokat írni, az is nagyon jó, és a ChatGPT tud segíteni, kijavítani ezeket, kijavítani a mondataidat. Vagyis a ChatGPT elmondja, hogy hol van a hiba, mi nem jó ezekben a mondatokban, és mi lesz a jó verzió. Szerintem ez egy nagyon hasznos dolog, mert gyakran az a probléma, ha nyelvet tanulunk, hogy írunk saját mondatokat, de ha nincs tanárunk, vagy van tanárunk, de nincs idő a magyar órán, akkor nem tudjuk, hogy ezek a mondatok jók, vagy nem jók.
Persze, ha van tanárod, akkor ő többet tud segíteni, jobban el tudja mondani, hogy miért nem jó. Egy magyar tanár jobban ismeri például a regisztereket, hogy oké, grammatikailag jó a mondat, de ebben a szituációban nem használjuk, egy másik szituációban lehet használni. Ezeket a nüanszokat, ezeket a dolgokat a ChatGPT nem nagyon tudja. Szerintem a ChatGPT-t nagyon jól lehet használni a magyar tanuláshoz, de csak akkor, ha nem a ChatGPT a legfontosabb része a tanulásodnak, hanem vagy tanárral tanulsz, vagy egyedül tanulsz, és a ChatGPT segít. Vagy ez a kettő kombinációja, hogy egyedül is tanulsz, és tanárral is. Például az Easy Hungarian Klubban ott általában egyedül tanulnak a diákok, tehát nincs minden héten magyar óra, de én, a tanár, én adok struktúrát, adok szövegeket, feladatokat, kérdéseket, és tudunk beszélgetni, és tudnak kérdezni a diákok. Szóval, ha szeretnétek egy ilyen tökéletes kombinációban tanulni, hogy van tanárotok is, én, de nem kell a drága privát órákat fizetni, tudtok egyedül is tanulni, de szeretnétek struktúrát kapni a tanártól, és azt is, hogy mit tanuljatok, akkor gyertek az Easy Hungarian Klubba, ahol chatben is beszélgetünk, és Zoomon is beszélgetünk, és kaptok videós leckéket, amik segítenek egyedül is tanulni. Gyertek az Easy Hungarian Klubba, patreon.com/Easy Hungarian, ott találtok információkat. De itt is tudunk beszélgetni, mert nagyon szeretném tudni, hogy ti hogyan használjátok a ChatGPT-t a nyelvtanuláshoz. Vagy nem használjátok, mert nem szeretitek, vagy nem ismeritek elég jól. Tényleg kíváncsi vagyok, úgyhogy írjatok kommentet itt a videó alatt, és jó tanulást kívánok! Sziasztok!